Úgy voltam vele, hogy addig se börtönben vagyok bent, hanem kint civil emberek között, és próbáltam megszokni azt, ami majd most vár rám, mert ez egy új világ végül is. Olyan volt, mintha szabad ember lett volna aznap az ember, tehát ebből az átkörből kiszabadulni, de teljesen más világ volt odakint, mint ideben dolgozni. Ugyanolyan szívből csináltuk, mintha a sajátunkat csinálnánk oda-haza.